és nem ugyanazon a hangszinten vannak a dolgok, akkor összekavarodhatnak. Folk look well. Maybe they'll settle here. Cső az a lányod érdekelne still amúgy here? alapvetően. Why, you're welcome. It's an honor to help you out. Any thanks necessary. Spare me your humor, soldier. What do you know of a young woman named Grace? I don't know where you heard that name, Banisher. But you should not say it again. It's important. Ó, Else I wouldn't ask. nem szereti, I hogy owe a you, lányáról Banisher. kérdezzük. And I believe your word is good, but I cannot help you. I read the name on a letter. It was a very interesting missive. I don't know what went on between you two, but she really hates you. And what would you have had me do? Abandon my duty as a father? Allow her to stray from the safety of her people? Away from God? Away from me? She wished me to bend. Na, de akkor az pont jó, nem? But in this Hogy jó world, be those tudod who lőni bend must hangokat, hogyha inevitably külön tudod break. állítani. I stood, stout and firm. The letter told quite the tale. I'd like to hear your side of it. I have heard tell, sir, of the contumacious Scots, and I did not hear wrong. For you are indeed relentlessly, perversely, bloody-mindedly obstinate. Na, hát akkor ez teljesen jó megoldást alkalmaztál. Why the mystery? A stubborn and difficult child. Always quick to disobey. Especially when the orders were mine. Never understood her antagonism or hostility. A sheer bloody-minded antipathy. She didn't get it from her mother. Now I have no daughter, and it is all the better for all concerned. A lánya The meg őt letter was hibáztatta. clear. You're to blame for what happened to her. She has no one to blame but herself. I tried to prevent it. She would not listen. I hurt her. That, sir, is laughable. I worked hard to make up for her mistakes, so she would not pay the price for them. Ja. Whatever you did seems to have made things worse. Igen, megcsúsztál napokkal, én is így szoktam. That, sir, is what must be done, and that, sir, is what I do. De I akkor minden stand fasza, nem? firm. Akkor már mindent beállítottál úgy, ahogy akartál. Want to tell me what happened? Szerintem If you eddig must így know volt it, neki, amíg I sent her streamer away, gépje is exiled volt. her. Why? De most ugye már Why nincs, would you így do that? változtatni kellett. She left me with no choice. I caught her in an act of sin. I caught her reading, studying witchcraft, sir. I caught her studying witchcraft. There was a book. I don't know where it came from, and damned if I could get rid of it, but she would not put it down. Not even after I forbade it. Hát mert nekromanciával Now, why does Lamy foglalatoskodott a Haskell csaj. suddenly spring to mind? And Deborah too. Is this how you love a daughter? By sending her into exile? By visiting gross injustice upon her innocent teacher? I saved my Én most muszáj daughter's voltam átére life. megoldani a dolgokat. If I came to learn your daughter survived, if I knew where she was, No, I have nothing to say to her. For me and all who know me, Grace Pennington is long dead. You wanted answers. Now you have them. And there are no more. No. Most már tudjuk akkor, hogy mi itt a helyzet itt a családi dolgokkal, úgyhogy mehetünk is a rákba leginkább elfele. 2 kilométerrel arrébb. He disowned her, but kept her portrait. A sick testimony of his love, or to his shame. Let's find her. Lamy should be able to help us with the ritual. Nem ilyen messzire megyünk. Ide. Oda kell menni ahhoz házhoz. Oké. Lerajzoltad, hogy mi hogy megy? Az durva.
Ja. Kapcsolt ki ezt az autokorrektet. Nem jó az. They're not yet over your accusations, it Várjál, levesszük onnan azt a jelölést, az kurvára zavar. Így. seems. Hát a legtöbb esetben egyébként leszopott téged About az autokorrekt. Banishers. You are a sight for sore eyes. And I do admit my eyes are sore. Lamentation. Or are you the Honorable Mr. Haskell now? Are we interrupting? Yes, you are. But your interruption is the latest of many. Things are not going well. Mégpedig... várjál csak. So, Lammy, what's the word around here? What do you wish to know? Mikor vigyázz oda a részletekre? Tell me about the settlers. Anything strange to mention? Stranger than usual, I mean. Folk have been quite lovely as it happens. És itt életet, ha Each bármelyik tries őket to do their találom best and spirits are az high. R6-hoz még 2 Thinking about embert, it. That's akkor- actually really strange. akkor játszunk. Ha nem leszünk Really öten, akkor nem. strange indeed. Nem fogom magam idegesíteni. How fares New Eden and the Harrows? Folk lose faith. This would be a good thing, except they lose their hope with it. Nem erős a I helyesírás? admit, I don't know what to do about it. Oda kellett volna figyelni órán. Ott tanították. What about you, Lammy? How are you? I'm well, or as well as I could wish for. But I still have questions for you, mistress. We have time for one or two. I've seen how you move. Do time and space work differently for you? Not so much when I'm with the living. But yes, they're different. May I ask another? Igen. Yes, you may. And what do you miss from being alive? A big question. Too big to answer. Where would I start? I miss all of it. May I ask another? Erre hagyd ne mondjak semmit, Máté. Tehát, hogyha nyelvtanból emelteztél volna, lehet, hogy a lányok is örülnének neki. Let's leave it there. Maradjunk egy... We overheard you. What are you working on? I, to my horror, am working on a speech. Well, it's terrible. I don't even know where to start. Hogy ennyit beszélsz? Ó, de jó, hívnak Let's speak of telefonon. past mistakes. De jó. Hát akkor Maybe mindjárt show you visszajövök the way to a egy better future. pillanat. That might just work. Thank you. What's going on here, Lamentation Haskell? Nothing's going on here. Not really. All right. Folk despair. They've lost trust in my father. They finished the meeting house, but... well, people talk and foolish people shout. In their wisdom, the flock decided that we were heretics, or worse. They took down the wards, burned our books, and then set fire to our house. Jó Istenem, ezek a telefonok, Máté, megőrítetek. Ezek a telefonok hozzá vannak kapcsolva egyébként a streamjeinkhez. Ez vicc. They're Puritans and you dabbled in demonology. It could have been much worse. Lehet, hogy Máté a franciát true. perfekt, de a helyesírásat I még mindig nem. suspect that their anger at my father for his witch hunting was all that stood between them and a witch hunt of their own. Without the wards, the situation worsens, and folk blame my father. Would they be wrong? Right or wrong, spectres walk once more, and we need the services of a banisher. Or two. Francia If amúgy you nem can bring hulladék people nyelv. peace, Amúgy I a francia doubt az they'll amúgy be szép nyelv. grateful. But I shall. Who ordered the books burned? Kínaiul I don't tanuljatok, know. az lesz nem Does it sokára a matter? világnyelv. It was chaos.
I brought my father to safety out of their sight. When I came back the next day, it was like nothing had happened. The pyre was cooling. All my ghost's wards were Ezzel nem tudok destroyed. vitatkozni. No one said a word. Funny thing is, they did not find the books I'd already borrowed from my father's shelves. If they had, I'd now be dead. Én valahogy izét rühellem inkább a német nyelvet, nem tudom miért, nekem nem tetszik a szavaknak a kiejtése. Borzalmas. We found a page ripped from a book. Here, do you recognize it? Let me see. Is this from the Trismegistus riddles? Yes, it seems to be. Why would you bring me one mildewed page from an amusing but harmless little book? Na ugye? Why would you fail to disclose that you'd given another ritual to another friend? It was a long time ago. I said after Caleb I'd distribute no more rituals, and that's what I've done. Not done. Igen, a német No. nyelv az pontosan az. But we're looking for Grace Pennington now, and we were hoping you'd help us find her. Who? Really, boy? Oh, I'm sorry, Mistress Antea. You said Grace's name, and it is my reflex to protect her. Mondjuk ezért olaszt nem lenne össze, megtanulni, vagy portugált. Vagy valami ázsiai nyelvet. Ever heard of someone named Seeker? Seeker? No. Sounds like a title, like my true pursuer. This Seeker. Is she Grace? Melyikkel Dex tanulod az olaszt? Is she alive? Do you know where she is? We think she's Grace. We hope she's still alive. We're trying to find out. Az We mondjuk az think she's kemény. hidden herself away behind your dissimulation spell. Then you'll need to unravel it. Shouldn't be too difficult neked once you're németből armed van with the nyelvvizsgád. salient facts. Másodlagos vagy harmadlagos nyelv a németed, Máté? Hogy tehát angol tanultál először, vagy ekte németet tanultál? When was the last time you saw Grace Pennington? It had to be a few days after I brought her the cloaking ritual. When I returned to visit, the hut had disappeared. Which makes sense now that I think of it. Az igen. That's Akkor it. te már jobb vagy, mint You én. never again tried to find your best friend, your only friend. Well, you see, some weeks later, the first whispers of witchcraft started to fly about town. I kept my head down, and Grace was better off out of it. I was right. And I'm glad she escaped. Strange to think of her again after so long. A rituáléról beszél? How does the ritual work? It creates illusions so effective that they deceive even the keenest eye. There are more effective cloaking spells, but the Trismegistus riddles do have a simple elegance. The short version, please, ending with how we break it. Yes, of course. To achieve that, all you need is the caster's full name and the symbol used to make fast the illusion. Grace Pennington and a triangle pointing downwards. Well then, now all you need is a simple counterspell from the same book and... Oh my. What now? I'm afraid I left my copy in the Araloo, Ne, in hogy... the void. This Ne. is great. Just great. Yes, but in my defense, once you've retrieved the book, dispelling Grace's illusion will be like a walk in the park. Comparatively Rohadt speaking. életbe. Nehogy már át kell mennünk a Voidon megint. Thank you for your help. Could you tell Grace that I'm still her friend? I'd be glad to see her again. Once we found her, we'll be glad to tell her. Húha. A német az kampó? Kurva életbe enterelni kell a Voidon. It is step by step that we Ezt nem akartam. overcome together, that we thrive. No!
Ezt nem akarta. Kellene tényleg egy ilyen sound alertet majd csinálni. The right speech at the right moment can change the world. Hol van? Ja, I itt van. heard General Count. What the hell happened here? A house burned down. Or was burnt down. 600 méterre megyünk. Mondd azt, hogy ott van Van, hál' Istennek. Mondjuk nagyon angolul se hallottalak beszélni Végmáté. Nem szóltál vissza egyik csapattársunknak se. Vagy most lefele menjek akkor ezek szerint? Ja, lefele. Itt menjek le. A Void az nem itt van. Azért mondom, a Void az itt van bent. Akkor le kell mennem a lifttel. ...2007. Mit csináltam én az igen, baszki. 2007-ben... 5-es voltam talán, vagy 4-es. Azt a mindenit. Várjál? Igen. Szerintem 4-es. Nem beszélgetek én. The incarnate is hidden away here. Kiabálok. Stains bar the path. Jaj. Na. You're good at that. És itt hagytunk egy voidot, amint majd át kell mennünk. Szomorú, mert nem akartam. Ezt nagyon nem akartam. Csinálnom kell ilyen sound alertet. Gyors ez a lift. Igen, az ami kurva nagyot ment. Na, hát travelöljünk. És itt vagyunk újra a játszótéren. Okay, shite. Look, I couldn't talk about it. Couldn't talk about what? You accused me of pretending not to see that you're dead. That's how I feel, Red. You have to accept it. I couldn't face your death. I admit that. I rely on you. Your presence reassures me. I dread your absence. I can barely bring myself to think about it. I don't wish to deny your pain. Boss fight lesz, hogy miért Isten? Kicsit nagy az aréna. Just try to deal with mine. Nem, Wow. jó, hál' Istennek. That's... I hadn't thought of it that way. Thank you for your honesty. Hello. Great! More fun. Ó. Oh. Ez kellemetlen. Not strong enough. Jó, megvan. A legjobbakkal és veled is. Most
Nagyon sok oltást kap mostanában már, én nem hagynám amúgy a helyedben. Tűröd itt nekik. Előbb Bence. Most Dex. Hogy van ez? Hol az a könyv? Itt voltunk mára. Ja, aha, most jöttünk itt. Okés. Kinda vágom, hogy hol vagyunk. De meg nem tudtunk tovább menni erre. Ez az egy könyv van itt, hát gondolom, hogy ez, nem? Our book isn't here. Nem. Az meg Our book akkor. might be up there. I might need some help. I might be able to give it. És hogy fogunk oda följutni? Itt nem mehetek tovább. Menjek erre. Jaj. Ebben nem, akkor nem erre kell. Oh. Aha, I see. Nem tudom, nem oldoztam azóta a Messenger-t, hogy ott mik történtek. This looks like Lami's stuff. Only more scattered. Even with the void shifting, the book should be around here somewhere. Megvan a könyv. A nekromanciás Got it. könyv. That seemed a little too easy. We have the symbol we need. Let's go back to the mountain and find her hiding place. Mi van? Ja, jó utazni. Azt mondom, hogy nem lehet visszafele ugrani. Ki lenne a sas? Hát nem tudom. Én akkor olvastam hirtelen, azt hittem, hogy a sasfészekre gondol, de ez teljesen más asszociáció. Did you hear that? Boss. First things first, Red. Gondoltam. Ask for help if you need. Fancy a race? Ez már jó sebezte. Hát nem. My best. Ó. Ez probléma. Na jó. Think you could take on a ghost? Ne, őt triggereld ezt a dékot. Azaz. Ezt miért nem akar itt? Baszki. Miért nem akarsz elmúlni? Help! Oh! Pulling a fly one. Hú, de kikerültük. Ez nem jó. Ne híleljél. Crows incoming. Én látom. Bending the rules, are we? Nem sokat hitel. Nem sokat hitel. Ez nem esett jól. Mi? Miért nem ütött? Enough with the damn crows. Got another trick up your sleeve. Na gyere csak, ezt lehet, hogy elég. Elég is volt.
Bitte, hallod? Még ő is bittézik. Pedig ő nem német, hanem skót. Ja, értem, tehát mi vagyunk a legyek. I see, I see. Nem biztos, hogy feltétlen mindenki szerintem egyetért ezzel a gondolattal. Akkor menjünk vissza. Lecsapsz mindenkit? Ajjajajajajaj. Puszta kézzel? Szemtelenkednek? Valóban? Hol van a fast travelünk? Hát, hogy nem is kell. Ó, ki tudom menni. Nagyon jó. Ezt a 300 métert meg lefutjuk. Ó, nem áll havas, azt nem szeretem, ott gyakran crash-el a játék. Texet szabad bántani. Főleg egyedül játszik. Ó, nem áll, de most vagyunk túl egy boss fighton. Így nem lehetne így elengedni az egészet is. És foglalkozni a sztorival. Persze. Teleportálj el nekem. Piss off! Végre. Putti. Ajajaj. Hát... Dex már 18 fölött, ha meg tudja védeni magát. Csoda. Ja, jó lassan itt leesett. Finals-re. Nem tudom. Milyen mostanában az a játék? De nem kereszt nekünk, hát nem is erre kell jönnünk. Szopat a térkép, ugye? Várja, hol kell mennünk? Ez hova visz minket? Ez oda visz. Ez jó nekünk, ha az oda visz minket? Igen, az jó, hogyha oda visz minket. Kicsoda? Nem... Mondtam, hogy mik a kitételek. Te szoktál engem lekoptatni. Szóval ugye nekem nemet mondani. Ó, ha nekem hányszor mondtak már nemet. Világ életemben csak nemeket hallottam. Jaj! Leszakad a pofán, szedd fel Márdi, hogyha leszakad. Van még azt mondja. Ha? Hát lehet, hogy végzünk időben. Tudja a fene. Nél lassabb felvonó nem létezik.
Én estére már végzek egyébként. Én megvettem a jegyemet, Dex. Még hát másnapra rá, mikor te megvetted, akkor én már megvettem. Úgyhogy én szombaton megyek. Vagyis majd akkor szombaton megyek. Már szombatra nem voltam úgy VIP egy. By the way. Hiding place. Mi a fasz? És menjek fel oda? Az Isten itt van neki. Elvileg Dex úr leszünk vagy 10 azon a napon. Ha minden is igaz és lehet hinni a többi embernek. Most szivatsz. Csak arra mutatod? De... Na jó. Utálom, amikor ezt csinálja a map, amikor ellentétes dolgokat mutat. Itt fogom... Itt fölmegyek, bemegyek a barlang. Ja nem, a barlang lent van. Oké, akkor a barlangon keresztül megyünk át. Jó. Akkor a barlangon keresztül megyünk. De ugye mi csak 10 órakor fogunk bejutni. A normál jegyesek. VIP jegy meg ugye nincsen már. Vasárnapra van, azt hiszem, de hát van, vasárnap megy a fene. Jó. This is it. Seeker is behind this wall. Menjünk. Mi? Azt, hogy hol érdekel, az Let the nekem veil Veil of of unknowing unknowing be be lifted. lifted. Let us see through the eyes of Grace Pennington. igen. Ismerős dolog. Még biztos sokan lesznek. Ó, titkos fal. Bezzeg a Dark Souls-ba sose találok egy titkos falat. Lehet, hogy mégis csak ki kell nyírnunk a csajt. Ceridian? You're surprisingly slow, even for a banisher. You're late. Or early. At last we find you. Missed me that much, did you? You could have hurried. You always think you have more time. And suddenly, you don't. It wasn't in vain. We have come far. Nem voltál learned itt, ezért much. nem tudod az eredet I hope so. történetét. But don't think you have it all figured out. You're still banishers, after all. We are indeed. Grace. So, De már akkor biztos voltam benne, hogy ő Igen. egyébként az az öregasszony, az a varázsló, aki még a játék közepén meghalt. És fura, hogy egyszerre volt akkor jelen az öreg, meg ugye ez a fiatal változata. Viszont akkor nem ölhetjük meg, mert akkor nem teljesedik be az, hogy mi el fogunk hozzá jutni. Mert azt, amit akkor látott, azt most látja. Hát akkor nem ölhetjük meg. Elvileg. I know you're Pennington's daughter. Still, can I see the family resemblance? in the end, neither could he. It must have hurt. The dear captain is many things, but he is a Puritan through and through. And I Tényleg, His Dexnél daughter. abban a magasságban már nincs am a levegő. witch. I A defied him. oxigénpalack kell. I sought forbidden knowledge and stepped beyond the boundaries. At the end of that most painful of journeys, Grace was dead. And Seeker was born. Yes, it hurt, but it was worth it. I accept it now. I accept it all. Ceridian has left a hollow. and Szerintem I am sokan called to örülnek fill it. egyébként, ha egy nyelvet tudnak beszélni. Mármint a I am ready for sajátjukat. my role in this world. Are you ready for yours? Na, hát ha megtudunk valamit. We looked for you everywhere. Why did you leave the Maya marshes? Nem ritkul I nincs. needed time, silence, my own space.
hidden away behind Lammy Haskell's dissimulation spell. Oh, you know about that. It held a full 7 years. Isn't that impressive? This is the place where I embrace solitude. Mondjuk erről nem This is where I hallottam, made it a strength. hogy ilyen lesz. Az viszont elvileg confirmed, hogy 2035-től be fogják tiltani a izéket. A dízeles meg a benzines autókat. Ez elvileg confirmed. Mármint így az Unióban. Did Ceridian find you here? Not physically. I dreamed of her. I dreamed of the Maya marshes. So, I went there. And I found the island. Nem Quite fogsz the thing. elpusztulni, Mini. A nőkre Meet mindig a dream in szükség van. person. I suppose so. At the time, I was more focused on the fun I'd had getting to the island. Also, Our first dance. I admit I ran away. But we have danced many times since then. Old Mossed, Ceridian and me. A német egyébként olyan, mint a fekete beszéd. A mordori nyelv. Meg nem szólalnék rajta. You learned magic by yourself. Not really. Not at all. First, Lammy Haskell's forbidden books told me that magic was real. They say you must look out for the quiet kids. And that was me and Lammy. Nem lehet Reading már those kupakot books se opened my gyűjteni, eyes to Mini. worlds of wonder. But I did not learn witchcraft Be van until tiltva Ceridian found me. sok Lammy showed me helyen the view from the prison window, a but my mistress walked me right out the károsító door. hatás miatt, mert ugye műanyag. Tehát nem gyűjthetsz műanyagot. Tehát ilyen címszóval. Ez szed sajnos, de ilyen van. Nálunk például betiltották. Then Ceridian was your true mentor. I was an angry girl with dreams of freedom and a bundle of mouldy parchments, of which I understood almost nothing. She taught me patience. She tried to teach me serenity. I learned to stick to real witchcraft and leave the magic tricks to more feeble minds. No offense. I'm taken. Rather proud of my feeble mind. Hát csak azért is érdemes, hogy megtanulni, mert ha csak egyel arrébb akarunk menni, akkor ott vannak az osztrákok, meg német nyelv van. Akár németbe, vagy akármi. Na, mi van nálad? De nincs izénk. De végére már minek vegye? Nem kell. Nem veszünk. The time has come for us to go back to New Eden and face the nightmare. Yes. Balance must be restored. You must face your fate and end the curse. Ceridian said the only way back was through the void. But the pond seems broken. We need your help. Of course you do. We're listening. Remember Ceridian's words. If you were to defeat the nightmare, your hearts must be open to each other. No barriers. Your bond must be strong. We've never been stronger. Jó, de ez mit jelent? This void breach is not like the others. This one leaks. This one sits at the rotten core of the entire region. You must leave whatever still burns in your hearts at the threshold. If you don't, the void will kill you. Do you know where in New Eden town the void shall lead us? The trick is to focus on your happiest memories and let them take you there. At least that's how it's always worked for me. We'll try. And when at last you succeed, I too shall return to New Eden town. I shall see you there. Ó, akkor lehet, hogy következik a végső boss fight. A Nightmare-rel. With that, we'll take our leave. Bring peace to this troubled land and your troubled hearts, my friends. I know it's not easy to hear, especially when it's me saying it. On the contrary. Thank you, Seeker. We'll do our best. Jó, akkor crosszoljuk a voidot. Adj nekem egy... nem tudom. Egy tábortüzet. Nem akarok 650 métert futni.
She's the Igen, custodian now. Máté. El kell kezdeni May she have all the wisdom of her mentor and more. német nyelvű I tartalmat wish I had half gyártani, the hogy, wisdom of mine. hogy You're not as gyakorolod a stupid német as you sound. nyelvtudásodat. You'll be fine. Tudunk-e? Tudunk-e? Nem, akkor csak fasztra völzünk. És ide jövünk. Igaz, milyen durva lenne. Hirtelen magyar után elkezdeni németül pofázni. Egy kicsit éles váltás lenne. Oké. És akkor komolyan itt a ház mellett kell átmenni az én a Voidon. Ezt már régóta megtehettük volna. I'm ready when you are. Akkor kenjük neki. Következik az utolsó küldetés. Elvileg. Mennyire fogunk szopni? Ez itt a kérdés. Wait. Meg tényleg, tehát mit kell most meghoznunk? Akkor most el kell engednünk tényleg végleg a feleségünket? This is it, isn't it? Esküszöm, Ramon, egyszer tényleg megtanulok oroszul. Valakinek majd a segítségét kérem, de csak azért, hogy vissza tudjak szólni a izébe. A C2 meccseken. You always think you have more time. And suddenly, you don't. Ajaj, új. Do you have regrets? If there's one thing I've learned while working as a banisher, and working with you, Ez a fura nekem, it's that látod? people look through the world through whatever lens Hogy they most believe viszont is nem the annyira right one. látszik rajta a That szellem léte. leaves no room Hogy for miért? regrets. We all make mistakes. We all work with what we have. So no regrets. My lens today is not the same as my lens back then. I've made peace with my own life. Are you saying people can change? Don't get ahead of yourself. Amúgy I had a egyébként good fura, hogy life. tehát magyarban, We hogy had a good life. rendesen végtelen Szó. permutációba Right. tudsz egy adott szót There's akár much to do between here and goodbye. Let's go do bármilyen it. más formájában kifejezni. For standing by my side through it all. For everything. Ah. Into the fray then. Menjünk már! Always. Oké. What is it? Baggage I may need to finally face. Let's press on. Erre megyünk. Of Days Gone By. Akkor az ócsó küldi. Teljes mértékében. Stay watchful. Spectres are still drawn to you. Oh, brilliant. Ó, van egy skill pointunk, azt gyorsan beaddoljuk. Valahova. Ja, detni. Aha, hát... Vagy...
Hát más nem tudok, akkor beaddoljuk ezt. Hú, de szép. You chose the schoolhouse too. Of course. Our last night together. I knew it. And now the question is, how do we reach it? Ez egy jogos kérdés. Hogyan érjük el? Körbe kell menni, gondolom. Teljes mértékében. Lehet menni balról, meg jobbról. Menjünk jobbról. Pedig általában mindig balról kezdjük a dolgokat. I like your doll. What are you doing? This is Aleja. She is a witch, and she is running away from the Spanish soldiers. Ezek az asszonynak a She had a testvérei? horse, but he died. He was an old friend. Maybe we can build her a raft. I'm Antia. What's your name? Nem. Ez To a hell csaj. with that. Was that an echo? Ez az asszony volt. I don't know, and I don't want to know. Szerintem csak a Nightmare szórakozik velünk. Engem kérdeztek. Ó, igen, egyébként sok külföldinek nehéz. Egyébként a magyar nyelv. Amit nem csodálok. Egyszer kérdeztek valakit, hogy milyennek hallják amúgy külsőleg így a magyar nyelvet, és ilyen törökösnek hallják az ember. What the? Mi van? Jó, szopatnak minket. Patience, Antea. You know that we have to be twice as good as them to get half of what they have. Ó, tényleg ma már I folytatjuk can't amúgy. stand anymore. Ma már folytatjuk az írományt. Akkor utazunk. On. I think your mother is jealous of you. I'm better than she was. Hogy rohadjál meg. Of course she is. We could train in secret. Practice when she's not looking. These are memories from my childhood. But why here? Jó. Nem fogunk annyira szopni, de azért Did we miss a few? nehezebbek. Ó, ez szomorú. Try this on. Raging Vandom. This gotta be good. Nem tetszett. Kösz. Jó volt. Hogging all the fun? Gyere csak. Oké. Ez még nem annyira izzasztó, de úgy kezdi kapizsgálni a dolgokat. Milyen mértékben voltál együtt törökökkel, Dex? Over there, a passageway. The paths form and reform. Your passageway's already gone. This place has a plan for us, and I suspect we may not like it. It's just us here and there. Villamoson vagy? The void centers in on us. Ja, már Perhaps you've been thinking about your past. úton Memories are dolgozóba. manifesting. Or the other way around. Nagyon? Ajajajajaj.
Hát nem irigyellek. Move yourself. Vagy meg. Nem irigyellek erre este 11-re. De remélem legalább megfőztél. Nem ütött, már megint nem ütött. Ez hihetetlen. Elfogy a hílem. Hát csak én nem. This isn't going well. Jó, oh. Jó. Jó, akkor szopunk. Look to me. I'm still here. Nem tetszett. Elkaptuk. Ezt nem hiszem el. Híleli magát. Hát, nem csak a másik paraszt hílelte. Not sure how much more I can take. Ó, hogy... Once more with feeling. Can I keep this up? Ezt nem hiszem el. Glory. Tell me, Ez nem sok volt. Calendar is here. your childhood friend is here. What Igen, passed for holnap my péntek, friend? te otthon leszel, én nem. Right. We leave now. You explain later. Nem sokan volt. Ez a második már izzasztó volt egy fokkal, és még nincsen boss fight. Tudod, Bence, rád panaszkodnak egyébként. Mama? Mama! It's just a game. What's going on? Go on. Learn. A Máté volt, egyértelműen a Máté. What are you? Our house burned. But we lived. I banished her without knowing how. Back then, I didn't know what she was. It's here. Azt Leading mondta, us hogy somewhere we don't want to ő go. a sas, te pedig egy kis légy vagy. Free yourself, Antea. Let What? the fire melt your shackles. Careful, Red. It's close. Aye, still impressive. What? Hogy megyünk itt tehát? Ja, leginkább sehogy. Leginkább sehogy. Have some of this. Stay, Antea. Stay and play with me. Nem tudunk átmenni még mindig. What? Semmi. Na jó. És mi van ilyenkor, hogy nem enged tovább? I feel like I've been led by the nose. Ja, megváltozott a It's map. playing with I us. see. Wants us to feel powerless. I'll feast on your soul. You won once. Never again. Never again. Come and play, Antea. Come and play.
Pika Bence. You will never leave this place. Várjál, nehogy ezt kifotoshopoljuk Anna Marinak. Jó, megjöttünk a házhoz. You can't go round the fire. You must go through. Azt se tudják, hogy megjelent micsoda. Mi olyan, mint egy rontás. Poor little Anthea, all alone. No one to play with, no one to talk to. Okay. Poor little Anthea, gifted and talented, constricted, bound. Szopni fogunk a boss fightben, én ezt már látom. Go to hell. Igen. 100%. Az életed megrontója? De azért jó, hogy megrontja, nem? Ki mondta és lesz spawnolva? Igen. Reszteljünk? Or what? Reszteljünk egyet, úgyis lehet. Mit tudom én? Tényleg az a művész neve Tredzen? Ezt még nem néztem. Mondjuk, hogy azt meglátnák egyébként, hogy miket posztol ki Threadsre. Lehet, hogy lennének belőle gondok. Na, haladjunk a halálba. Na, vagy várjál már, vagy most ezen a fast travelon keresztül kell elmennünk New Zealand Townba? Look Nem. at you dead, Nem. clinging to some pitiful soul in a hopeless search for meaning. Thank you, Rory McGrath, for bringing her to me. This thing serves the Araloot, Red. Don't indulge it. You'll soon be mine. Your voice, your soul, everything. Tényleg meglátta? You want to play, Calendre? Fine. Let's play. Hát akkor téged majdnem kiheréltek. Veszélyes dolog ám ez a világháló. Csúnya dolgok derülhetnek ki. Kezdődjön a szopás. At last you visit Calendre, your bestest friend. We are not friends. Ennyivel egyszerűbb volt, And your amíg name is not egyedül volt, és Calendre. csak az ivásra kellett gondolni. Perhaps I should name myself by what called me to you. Your weariness, Mi? your solitude, your arrogance. Lehet kérd... What? Why'd you lead us here? What do you want from us? From you? Nothing now. Later, you shall be my toy. My pretty little plaything. Do Tényleg, not Bence, legalább van dare fogid. touch him. Careful now. The idea of tearing your precious little pet into pieces just became much more appealing. I'd hate for you to get hurt so fast while you try to save him. But... Oh wait. You already did that, didn't you? Tell me, Rory of the Clan McGrath, when Turca. you realize you hardly know the woman you love, how does it feel to learn, after all these years together, these things she never deigned to tell you? These things that sit brooding at the very center of her soul. My love for her is unconditional. But is hers? Én estére végzek, ebben nem sok van hát, ez nem egy fél óra max ebből a játékból. Ha szerencsénk van, ha elhúzzuk, akkor 1 óra.
There are more of you, aren't there? So what's a manipulative demon like you doing in the void? Why aren't you out in the incarnate world? Your little pet is curious indeed. He doesn't listen. He's ugly. He smells. He is a bad dog. And bad dogs should be put down. De várjál már, hát este Red, 11-re please ért haza. don't. Did she ever tell you the story, Rory? If I recall, it was right before she banished me here. I did what had to be done. Of course you did. Tényleg, a Dexnél lesznek dolgok, úgyhogy Dexnél ott leszek a streamben. That's enough from both of you. For years, I would not shoulder the weight of what I did. I would not face my regrets. I would not wear my guilt. My home burned to the ground. My face was marked forever. When I look in the mirror, I think of you. I fled the family I'd nearly killed. I buried my true feelings in hate for you. No more. I loved you once. You were my sister. You were my soul. But I understand now that you were born of all this darkness, that you thrive on it. And because of this, I forgive you. I forgive Calendre for being nothing but a mirror. And I forgive myself for not knowing better. And you? Rory McGrath? Can you forgive her for leaving you alone and unloved and haunted only by her memory? I don't need you. I never did. Your tricks don't work on me. A Not Pokémon anymore. Go még működik. I shall not let you go. No, this is my realm now. Azt You mi? sent me here. Általános, mikor középiskolában csináltak, nem tudom. I shall feed. Then you are still a fool. Antea. Such a clever girl. So good with words of power. Is that how you seduced your little pet here? My name is Nezuko, and I am the relentless servant of the Queen of Kerr. The hell? Come, stay a while. Stay forever. Kezdődik. Kezdődik. Első phase. Arra vagyok kíváncsi, az ott mi ott a háttérben? As stubborn as you are, you will never change. Egy szarró. You are going to pay for this. Hát ez nem tetszik annyira. Alright, that's cheating. We must focus on the sorrow. Then we can end this. I'm strong. Azt oda hogy megyek át? De már fél HP-s volt, nem? Mondd azt, hogy fél HP-s volt. Nem. Oda kell eljutnom majd. Nem, ez nem fincsi. Almost there. You are going to pay for this.
Jó. I will reap your soul this time. Ne. Ez nem tetszett. És mi baja van? Felirat. Jó, kösz. As stubborn as you are. Köszönöm. Nem figyeltem, hogy ott van egy... You are going to pay for this. Ez mi? Running away, are we? Jó. Kimehetünk tovább. Little Antea still needs a shoulder to lean on. Heck. But not yours. Nem, mentél innen? Still so easily led. Ez nem jó. Kösz. Keresztül lőttem rajta, és nem... Ja, de csak kis hitet kapott. I will reap your soul this time. You are going to pay for this. I can help. Come Tudom. back, Calendre. We're not done. Erre megyünk, erre megyünk. Így van. Oh my gosh. You are going to pay for this. Ez nem tetszik, amúgy, amit csinálsz. My domain, my rules. És nem adta be. Once more with feeling. This is my realm. My domain, my rules. Ez nem volt jó. On your feet, Scotsman. You are going to pay for this. Ez se esett jó. This is my realm. I will reap your soul this time. Ott. Not strong enough. Nem kapta be, nem kapta be. You are going to pay for this. Ne csináld! Ha bolond vagy. I will reap your soul this time. You are going to pay for this. Ó, no. A hátam mögé spawnolt? Hát miért vagy ilyen fasz? My domain, my rules. This is my realm. You are going to pay for this.
Nem esett jó. This is my realm. Ask for help if you need it. That was something. I never told you the full Go on. story. I'm sorry. No need. Please, let's get out of here. És ő elvileg nem is a main bosszunk volt. Mert azt mondja, mert remek a társaság.